most pedig el fogjuk kezdeni, és a mai téma az Jahua népe, és ez lesz az ötödik és egyben befejező része, amikor is Jahusa visszatéréséről és a királyságról lesz szó, valamint mind a két királyságot érintjük, de főként az ezer éves királyság, illetve Jahusa Hamásiák visszatéréséről van szó. Jahusa Hamásiák, akit általában Jézus Krisztusnak ismer a világ. Úgyhogy az első fejezet, amiről szól ez, az zsidókhoz 8-as fejezet lesz, és megnézzük nagyon gyorsan, hogy mi is ez a megújult szövetség, mi is az új szövetség, amit a legtöbben félreértelmeznek, és azt gondolják, hogy a törvény eltörléséről szól. Ez zsidókhoz 8-as fejezet az első, utána pedig Jeremiás, vagy Jeremiáhu 31-es lesz. Szóval a megújult szövetség az, amiről szó lesz most. Annyit elárulok még, hogy megújult szövetség még nincsen. Ez még nem történt meg, de ez ki fog derülni most mindenki számára, remélhetőleg zsidókhoz. A Bri 8-as fejezet, 7-es vers az első, és ez pedig így szól. Mert ha az első kifogástalan volt volna, nem keresletett volna hely a másodiknak, ez ugye a szövetségről beszél. Mert dorgálván őket így szól. Ímé napok jönnek, ezt mondja Jahua, és az Izrael házával és Júdának házával új szövetséget kötök. Tehát ez egy új szövetség lesz, és azt mondja, hogy ímé napok jönnek, majd, ezt mondja Jahua, amikor az Izrael és a Júda házával új szövetséget kötök. Nem az egyházzal, meg nem a katolikusokkal, meg nem a pogányokkal, hanem Izrael és Júdának házával új szövetséget kötök. A végére ennek az egésznek ki fog derülni, hogy természetesen mindenki üdvösséget nyerhet, egész egyszerűen csak megvan az egésznek a protokollja és a királyságnak a hierarchiája. A lényeg nem ez, a lényeg az, hogy mindenki megértse, hogy Izrael és Júda háza mindig is van, volt és lesz. Ő velük köti majd a szövetséget. 9-es. Nem azon szövetség szerint, melyet kötöttem az ő atyáika a manapon, mikor kézen fogtam őket, hogy kivezessem Egyiptomból, mert ők nem maradtak meg abban az én szövetségemben, azért én sem gondoltam velük, mondja Jahua. A szövetség nem azért bomlott fel, mert ő meggondolta magát, hanem azért, mert ők nem maradtak meg, mert ők nem maradtak meg abban a szövetségben, nem tartották be azt, amiről ugye szó volt. Ezért ő elfordult tőlük. Mert ez a szövetség, melyet kötök az Izrael házával a ma napok múltán, ez ugye a végidők múltán, mondja Jahua, adom az én törvényeimet az ő elméjükbe, és az ő szívükbe írom azokat, és leszek nékik hatalmaságuk Istenük, és ők lesznek nékem népem. Természetesen ez nem jelenti azt, hogy más nem csatlakozhat a szövetséghez, egész egyszerűen Jahua csak mindig Izrael népével foglalkozott. A lényeg azonban az, ez ugye még mindig zsidókhoz, hogy az új szövetség során az ő elméjükbe és a szívükbe írja a törvényeket, és akkor lesz a népe. 11-es az, ami mindenki számára egyértelművé kéne, hogy tegye, hogy ez még nem történt meg, és nem tanítja kiki az ő fele barátját, és kiki az ő atyafiát, mondván ismerd meg Jahuát, mert mindnyájan megismernek engem a kicsintől a nagyig. Ez egyértelmű, hogy nem történt még meg, hiszen akkor most nem beszélnénk így egymással, illetve nem tanítanánk egymást, vagy nem segítenénk egymást, jobban mondva, hanem mindenki ismeri. Azonban egyértelmű, hogy nem így van. Ez az, ami azt jelenti, hogy még ez nem jött el, ez az időszak. A királyságról beszél, amikor már Jahusa Hamásiák visszatér és uralkodik. Akkor, akik odajutnak, azok lesznek azok, akik mind ismerik
majd őt. Azok, akik azt mondják most, hogy a törvény a szívemben van, és én spirituálisan így vagy úgy vagy amúgy közben meg alig várják a disztótort, ez nem így működik. A hit cselekedetekben kell, hogy megnyilvánuljon. Ez nem arra utal, hogy akkor majd mondogatni fogják az emberek, hanem egész egyszerűen akkor már mindenki tudni fogja pontosan, hogy kinek mi a dolga, aki eljut odáig. 12, mert megkegyelmezek álnokságaiknak, és az ő bűneikről, gonoszságaikról meg nem emlékezem. Kiről beszél, ugye Izrael és Júda házáról. Mikor újról beszél, óvá tette az elsőt, ami pedig megavul, megvénhedik, közel van az enyészethez. Azért van közel az enyészethez, mert ugye megváltozik az egész rendszer is, az embernek már nem lesz teste, hiszen ez a test, ezt levetkőzi az ember, és átalakul ugyanúgy, ahogy a sakmásiák, és akkortól kezdve lesz ez a szövetség, ami kőtáblára íród, stb., és az már az ember szívébe lesz írva. Azonban még ez nem jött el, hiszen egyáltalán nem úgy néz ki a világ, hogy mindenki, vagy bárki is, legalábbis a nagyja az embereknek tudná és a szívében lenne. Még mindig az emberek egymást tanítják és együtt dolgoznak azért, hogy megértsék ezt. Úgyhogy ez a szövetség még nem jöhetett el. Ugyanerről ír érdekes módon, ez amit olvashattunk Zsidókhoz 8-ban, Jeremiáhu, vagyis Jeremiás a 31-es fejezetben, ahol a 31-es verstől így néz ki, amit ír ez Jeremiás 31-es fejezet, ami a következőképpen szól. Jeremiás 31, 31. Íme eljönnek a napok, azt mondja Jahua. Ugyanúgy, ahogyan azt mondta Saul írásában, ama napok múltán, mondja Jahua, ez ugye zsidókhoz, és úgy kezdődik, hogy íme napok jönnek, ugyanígy kezdi Jeremiás írásában is, arról beszél, hogy ímé eljönnek a napok, ez ugye maga a királyság a mi időnk utáni időszak. És új szövetséget kötök az Izrael házával és a Júda házával. Tehát ugyanazt idézi, amiről Saul beszélt, hogy Izrael és Júda házával köti a szövetséget. 32. Nem ama szövetség szerint, amelyet az ő atyáikkal kötöttem azon a napon, amelyen kézen fogtam őket, hogy kihozzam őket Egyiptom földéből. De akik megrontották az én szövetségemet, noha én férjük maradtam, azt mondja Jahua. Érdekes az, hogy ha esetleg valakinek nem lenne ez tiszta, ez egy úgymond házassági szerződés volt, amit a Sínai hegyen kötöttek, és a parancsolatok a házasságnak a feltétele és annak a törvényei, valamint a szabályrendszere. Ugyanúgy, ahogy minden házasságnak működnie kellene, hogy a férj, aki ugye ez esetben Jahua, a férj az, aki meghatározza a szabályrendszert, és a feleség eldönti, hogy akar-e csatlakozni, mint ahogy akkor a népek, akik ott voltak, mint Izrael, mint pedig a jövevény, aki ott volt, mind folyamatosan azt mondta, hogy ámén, mi minden, amit Jahua mond, mi megtesszük. Azonban nem úgy éltek a szövetség szerint, hanem hogy lesz az új szövetség 33., hanem ez a szövetség, ez lesz a szövetség, amelyet e napok után az Izrael házával kötök, azt mondja Jahua, a törvényemet az ő belsejükbe helyezem, és az ő szívükbe írom be, és hatalmasságukkal leszek, ők pedig népemmé lesznek. Ez ugyanaz, amit megismétel a zsidókhoz írt levél szerzője, aki vagy Saul, vagy nem. És 34. És nem tanítja többé senki az ő fele barátját, és senki az ő atyafiát mondván, ismerjétek meg Jahuát, mert ők mindnyájan megismernek engem, kicsintől fogva nagyig, azt mondja Jahua, mert megbocsátom az ő bűneiket, és vétkeikről többé meg nem emlékezem. A pillanat, így van, és bűneikről, vétkeikről többé meg nem emlékezem. Az egyetlen nép, akivel kapcsolatban volt az Izrael, ugye Ábrahám, Jákob, és később Ábrahám, Izsák, Jákob, ugye aki Izrael lett, ő volt az a nép, akivel
foglalkozott, akinek megadta a törvényeit, ugye ezt is megbeszéltük a korábbi részekben, ismét arra utal, hogy ők azok, akikhez visszajön, akikkel az újabb szövetséget köti. Ez nem azt jelenti, hogy bárkit is kizár ebből, a lényeg az, hogy velük köti a szövetséget, aki csatlakozni akar, ugyanazokkal a feltételekkel csatlakozni tud, mint ahogy mindig is tudott. De mivel még mindig az emberek tanítják egymást, és együtt dolgoznak azért, hogy megértsék, nem jöhetett el ez az időszak, hiszen akkor nem kellene tanulnunk, hanem egyszerűen csak mindenki tudná, azonban a világ nem úgy néz ki, hogy a legtöbb ember ezt csak úgy tudja. 35. Jeremiás 31-35. Ezt mondja Jahua, aki adta a napot, hogy világítson nappa, aki törvényt szabott a holdnak, a csillagoknak, hogy világítsanak éjjel, aki felháborítja a tengert, és annak habjait zúgnak seregek hatalmasága, az ő neve. Mit mond? 36. Ha eltűnnek a törvények előlem, akkor ez azt jelenti, hogy a törvények nem tűnnek el, ugye mindazok számára, akik abban a hitben élnek, hogy a törvényeket eltörölte, azok számára Jeremiás 31-36. Érdekes lehet. Ha eltűnnek a törvények előlem, azt mondja Jahua, Izraelnek magva is megszakad, hogy soha én előttem nép ne legyen. Akkor hogy lehet az, hogy az egyház azt hirdeti, hogy már ők az új Izrael és a népet megtagadta, amikor itt azt mondja, hogy ha eltűnnek a törvények előlem, akkor fog megszakadni Izraelnek népe. Nézzük a 37-est, ezt mondja Jakub, ha megmérhetik az egeket ott fenn, és itt alant kifürkészhetik a föld fundamentumait, én is megutálom Izraelnek minden magvát, mindazokért, amiket cselekedtek, ezt mondja Jahua. Tehát ezek szerint az egek megmérése, a föld fundamentumainak kifürkészése és a törvények eltűnése mind lehetetlen. Ezért hozza fel ezeket példának, ugyanúgy, ahogyan Izrael magvát sem fogja sem megutálni, sem elpusztítani a bűneik miatt. Ézsaiás, Jesiáhu 59-es a következő. Ezt azért szerettem volna megmutatni, hogy senki ne gondolja azt, hogy már az új szövetség van, hiszen ez a szövetség, amiről itt beszél, ez még nem kezdődött el, hiszen még a törvényei nincsenek az emberek szívében és a lelkében, és az emberek továbbra is tanítják egymást. Ézsaiás 59. Ézsaiás 59. Az új szövetség egyébként az, amire mindenkinek készülnie kellene, ugye a bárány menyegzője a Sion hegyén, mikor visszajön, újra az lesz a pillanat, amikor megköttetik az új szerződést. És akkor is ki az a 144 ezer, aki a hegyen énekel, az Izrael 12 törzséből 12 ezer törzsenként, úgyhogy ugyanúgy velük köti meg az új szövetséget, ahogyan az előzőt is. Ézsaiás 59-19. És félig napnyugodtól fogva Jahuának nevét, és nap támadattól az ő dicsőségét, mikor eljő, mint sebes folyóvíz, amelyet Jahua szele hajt. És eljő Sionnak a megváltó, Sion ugye a reprezentációja Jeruzsálemnek, Jákobnak, Izraelnek és Júdának, és azoknak, akik Jákobban megtérnek hamisságokból, szól Jahua. Sionnak eljön a megváltó, és azoknak, akik Jákobban megtérnek hamisságokból, szól Jahua. Mindazok, akik megtérnek a bűnös útjuktól, azok mind részesei lehetnek. Azonban Sionnak jöjj el a megváltó, és azok, akik csatlakoznak és megtérnek Jákobban, azok mind részesei lehetnek a szövetségnek, amit a 21-es versben így ír le, és én ővelük így szövetséget szerzek, szólja Hua, lelkem, amely rajtad nyugoszik, és beszédeim, melyeket szádba adtam, el nem távoznak szádból, és magodnak szájából, és magod magvának szájából, így szólja Hua mostantól, mindörökké. Úgyhogy ez is egy jövőbeni profécia, hiszen erről beszél, hogy eljön Sionnak a megváltó, és azoknak, akik Jákobban megtérnek a hamisságokból. Ez lesz az új szövetség. Jahusha HaMashiach az, aki elhozza, aki a példa, aki megmutatja, hogyan kell élnünk, aki el
veti a magot, és ez az, amit hamarosan meglátunk, ahogyan ugye maga az úgymond aratás bekövetkezik. És annak a vége lesz az új szövetség Sion hegyén. Következő jelenések könyve 20-as fejezet, és ez már a királyság helyreállítása lesz. Jelenések könyve, Higalu, 20-as fejezet. És itt a 4-es vers az, amivel kezdjük. Jelenések könyve, 20-as, 4-es. És látik király székeket, és leülének azokra, és adaték nékik ítélettétel, és látám azoknak a lelkeit, akiknek fejüket vették a Yahusha bizonyságtételéért, és Elohim beszédéért. Én mindenkinek a figyelmébe ajánlanám azt, hogy és Elohim beszédéért. Elohim beszéde, Elohim törvényei, Yahua törvényei, akik Yahusha bizonyságtételéért, és Elohim beszédéért, akiknek a fejüket vették. Ugye, ezek azok az emberek, akikben megvolt a megváltó hite, és a törvények szerint éltek, és akik nem imádták a fenevadat, sem annak képét, sem, és nem vették annak bélyegét homlokukra és kezeikre. És éltek és uralkodtak Mesiákkal 1000 esztendeig, ez a királyság előtti, ugye az ítélettétel azok számára, akiket lefejeztek Yahusha bizonyságtétel és Elohim beszédéért. Természetesen a fenevad bélyeg az ember homlokán és az ember kezén az egyenlő az ember cselekedeteivel, illetve az ember gondolatvilágával és az ember lelkével. Természetesen úgy tűnik, hogy hamarosan lehetséges lesz, hogy egy fizikális bélyeg is megjelenjen, azonban sokkal fontosabb az, hogy a bélyeg maga az ember homlokán, az ember lelke, az, ahogyan az ember gondolkodik, és a kezén pedig az ő cselekedetei, ahogyan az ember él. Ez a fenevad bélyeg, aki a világ útját járja, aki nem Yahuwah törvényei szerint él, Elohim beszéde szerint él, az mind a fenevad bélyegét veszi magára. 5-ös, a többi halottak pedig meg nem elevenedének, míg nem betelik az 1000 esztendő, ez az első feltámadás, erről beszél, ez a királyság. Boldog és szent, akinek része van az első feltámadásban, ezeken nincs hatalma a második halálnak, hanem lesznek Elohimnek és Mesiáknak papjai, és uralkodának ő vele 1000 esztendei. Ez a királyság. A második ítélet pedig a 11-es verstől olvasható. És látik egy nagy fehér királyi széket, és a rajta ülőt, akinek tekintete elől eltűnik a föld, és az ég, és helyük nem találtaték. 12. És látám a halottakat, nagyokat és kicsinyeket állani Elohim előtt, és könyvek nyitatának meg, majd egy más könyv nyitaték meg, amely az életnek könyve. Aki még nem látta a Yahuwah könyvei című sorozatot, az 4 rész, mindenképp nézze meg, ezekről a könyvekről részletesen szó van benne. Úgyhogy ez ugye természetesen már a második királyság, és megítéltetének a halottak azokból, amik a könyvekben voltak írva az ő cselekedeteik szerint. Ezért fontos a fenevad bélyege, hogy kinek a cselekedetei, kinek a törvényei szerint él az ember. Az szerint ítélik meg ugye a végén. És a tenger kiadá halottak a 13, akik ő benne voltak, és a halál és a pokol is kiadá halottakat, akik ő náluk voltak, és megítéltetének mindjárt az ő cselekedeteik szerint. Még egyszer elmondja azok számára, akik azt gondolják, hogy a cselekedetek nem számítanak, csak a hit. A hit cselekedetek nélkül halott, Jakab második fejezet. 14-es, a pokol pedig és a halál vettetének a tűznek tavába, ez a második halál a tűznek tava, és ha valaki nem találtatott beírva az életkönyvében, tűznek tovább a vetteték. Ez ugye a második királyság. Nézzük meg, hogy mi az, amit
az apostolok cselekedetei első fejezetben megtudunk a királyságról. Apostolok cselekedetei első fejezet. Azt fogjuk megnézni, hogy ezek az emberek, akikhez Jehusa Hamásiák visszajött, azért jött a saját népéhez, Izraelhez, mert ők pontosan tudták, hogy, illetve nem pontosan, de legalább volt fogalmuk arról, hogy mi az, amit várjanak. Tudták a törvényeket nagyjából, a szokásokat, az ünnepeket, és azt, hogy mik a proféciák, legalábbis egy részük. Apostolok 1:5-ös vers így szól, hogy a Hukkanon, azaz János ugyan vízzel keresztelt, ti azonban szent lélekkel, a Ruach HaKodesszel fogtok megkereszteltetni nem sok nap múlva. Mikor azért azok egybegyűltek, megkérdék őt mondván, Adonai, Uram, avagy nem ez időben állítod-e helyre az országot Izraelnek? Tehát tudták, hogy Izrael vissza fogja nyerni a királyságot, egész egyszerűen nem tudták pontosan, hogy mikor lesz ez. Ezért kérdezték tőle, hogy most ez-e az az idő, amikor visszaállítod a királyságot Izraelnek. Erre pedig mondan pedig nékik, nem a ti dolgotok tudni az időket, vagy az alkalmakat, melyeket az atya a maga hatalmába helyeztetett. Ezért jött vissza hozzájuk, ezek szerint egy időben vissza fogja állítani Izraelnek az országot, még ez az idő nem történt meg. Természetesen azok a karakterek, akik Izraelben élnek ma, azoknak semmi közük nincs ez az egészhez. Úgyhogy még ez nem állítatott vissza, ez a királyság. Ez a királyság a Husá Hamásiák eljövetele után fog helyreállni. Ez az, amire vártak. Ezért gondolták azt, hogy az a proféta, a Husá Hamásiák az, aki visszaállítja akkor a királyságot. Azonban a királyság most fog visszaállni, mint egy 2000 évvel később. Máté 5, második fejezet, Máté Jahu második fejezet a következő. Máté második fejezet. A következő. Már a nyájról volt szó, most azonban nézzük, hogy Máté második fejezet, 5-ös vers. Azok pedig mondanak néki a júdeai Betlehemben, mert így írta valameg a proféta, és te Betlehem, Júdának földje semmiképpen sem vagy a legkisebb, Júda fejedelmi városai között, mert belőled származik a fejedelem, aki legeltetni fogja az én népemet, az Izraelt. Ez az, amire mindvégig vártak az igazi izraelitek, és várnak a mai napig egyre többen azok, akik felébrednek. Ez az a fejedelem, akiről az előbb apostolokban olvastuk, akire azt gondolták, hogy a Husá Hamásiák lesz az akkor, azonban nem akkor lesz, hanem a feltámadása után, az új testben, az új királyságban ő volt ugye az első, úgymond az első zseng, az első gyümölcse annak a magnak, ami Jahua Elohim szava. Ő az, aki vezetni fogja ezt a királyságot. Erről ír Máté második fejezet, mert belőled származik a fejedelem, aki legeltetni fogja az én népemet. Lukács 1-es a következő. Lukács 1-es fejezet. Szintén erről a fejedelemről szól. Most azt, hogy azt nézzük meg igazából, hogy a királyság Izraelhez tartozik. Ők lesznek azok a fejedelmi papság, amiről az előző részekben olvashattunk, akiknek az irányításában működni fog a királyság. Mindenki, aki csatlakozni akar, természetesen részese lehet a királyságnak, részese lehet a hierarchiának és ennek a rendszernek. Azonban annak a feltétele, ahogy olvashattuk Jelenések könyvében, Jahusa bizonyságtétele és Elohim beszéde, azaz Elohim parancsolatai szerint való élet. Ez a kettő az, ami eljuttatja az embert a királyságba. Azonban Izrael népe még mindig fontos. Lukács 1:32. Ez nagylészen és magasságos fiának hivattatik, és néki adja Jahu Elohim a Dávidnak, te úrnak, az ő atyának királyi székét. Kiről beszél? Jahusa Hamásiákról, hiszen az ő atya volt Dávid, természetesen nem a közvetlen atya, de az ő Jahusa Dávid leszármazottja volt, tehát, és továbbra is az ugye. Úgyhogy ő az, akiről itt beszél, hogy ez nagy lészen magasságos fiának hivatatik, és néki adja Jahu Elohim Dávidnak, az ő atyának a királyi székét. Ez az a királyság, amit vártak az apostolokban, illetve amiről írt Máté, ő lesz az, aki legeltet,
vezeti a népet, ő az, akiről az egész könyv szól. 33. És uralkodik a Jákob házán mindörökké, és az ő királyságának vége nem lésze. Az egész földön Jahusa HaMásiák fog uralkodni, aki nem más, mint Jahua szava, az élő törvény. Ezért mondja, hogy Jahusa lesz az, aki uralkodni fog, hiszen a törvény alapján fog az élet zajlani. Ezért mondja, hogy ő uralkodik rajta, hiszen e törvények szerint fog élni az egész világ. Fontos azt megérteni, hogy a Jahusa HaMásiák nem azonos az atyával, és természetesen a Szent Háromságról szó sincs, de nem azonos az atyával. Ő nem az atya a földön, ő az atya szava a földön mindig is az volt. Ő volt az, aki a szövetséget kötötte a sínai hegyen, aki a csipkebokorban benne volt, aki kivezette Izraelt Egyiptomból, aki a házassági szerződést kötötte, az atya soha nem volt a földön, ugyanúgy, ahogy ezt olvashatjuk, ugye, Jahusa HaMásiák megmondta, hogy senki nem látta az atyát eddig. Szóval ő mindvégig jelen volt, a törvény, az mindenható szava mindvégig velünk volt itt különböző formákban. Az ő királysága lesz az, amikor ő fog uralkodni, ugye abban a formában, amiben a feltámadása után megjelent azoknak, akik látták. Ez az, amiről beszél, hogy a királyságának vége nem lesz, hiszen Jahua törvényei szerint fog élni mindenki. Ezért fog az uralkodni. János Jehukanon 12-es fejezet a következő. János Jehukanon 12-es fejezet. Még mindig arról van szó, hogy a királyság Izraelhez visszatér. János Jehukanon 12-es fejezet, 12-es vers így szól. Másnap a nagy sokaság, amely az ünnepre jött valam, halván, hogy Jehusa Jézus Jeruzsálembe jő, pálmaágakat vőn, és kiméne elébe, és kiáltva a Hozsánna áldott, aki jő Jehuának nevében az Izraelnek ama királya. Még mindig azt gondolták, hogy ez az az időpont, amikor vissza fogja állítani a királyságot, mert pontosan tudták, hogy mire várnak, hiszen olvasták az írást, ahogyan mi azt megtettük az előző részekben. Ez alapján tudták, hogy lesz egy időszak, amikor Izrael uralni fogja a világot újra. Azt sajnos elfelejtették, hogy annak az a feltétele, hogy a törvények szerint éljenek, és ők nem azt szerint éltek. Ő azért jött vissza, hogy megmutassa az utat a királyságba. Azzal, ahogyan él. Meghalt, és ezáltal ő lesz annak a királyságnak a királya, hiszen tökéletesen élt, meghalt az ő népéért, és ahogyan meg fogjuk látni az egész világ bűneiért, ezzel kiérdemelte, hogy ő az első zsenge, ő az, aki a királyságban uralkodni fogja, Jahusa HaMásiák. Ezek az emberek ezt várták, tudták, hogy Izraelnek ama királya el fog jönni. Erről beszélnek itt. 1 János 2, ha már itt tartunk, hogy az egész világért, 1 János 2, 1 Jehukanon, második fejezet, ez pedig már az, ugye, a föld világossága, minden népek, Izrael irányításával, ez az, amiről szó lesz, 1 János 2. Második, bocsánat, első vers így szó. Én fiacskáim, ezeket azért írom néktek, hogy ne vétkezzetek. Nagyon fontos azt megérteni, hogy továbbra is ugyanúgy, ahogy eddig a törvények ugyanúgy vonatkoznak mindenkire. Ezért írja az, hogy ne vétkezzetek. Mi a bűn? 1 János 3-4, a bűn a törvény megszegése. Ne vétkezzetek. Ha valaki vétkezik, van szószólónk az atyána, az igaz Jehusa HaMásiák. Nem azt mondja, hogy mostantól szabad rablás van, és mindenki azt csinál, amit akar, és majd Jehusa HaMásiák, idézőjében Jézus Krisztus, majd ő elintézi az atyánál. Arról van szó, hogyha valaki tudatlanságában vagy gyengeségében vétkezik, de próbálkozik a törvények szerint élni, annak van egy mennyei főpap, ahogyan főpap mindig is volt az egész könyv során, ha valaki ismeri a könyvet, csak vázatosan az rájöhet arra, hogy Jahua, azaz az atya elé, ugye az atya természetesen nem jelent meg a földön soha, de mindig valamilyen formában, mint a füstoszlop, a tűz, stb. Megjelent az embereknek elé
a legszentebb szentségbe nem tudott bemenni bárki. Nem volt olyan soha, hogy az ember személyesen bement és mondta, hogy itt egy bornyú, vagy itt van egy galamb, aztán jó napot. Mindig megvolt egy papi rend, megvoltak bizonyos lévita papok, akik bemehettek az áldozatot végrehajtani, és megvolt a főpap, aki bemehetett egy évben egyszer a nagy napon, hogy az áldozatot végrehajtsa Izraelét és saját magáért. De olyan nem volt, hogy az ember közvetlenül az atyával tudott kommunikálni. Ez a szerepe a Husaka másiáknak. Most, mint egy mennyei főpap, ő az, aki közben jár a mi bűneinkért. Úgyhogy a kettő nem lehet egy és ugyanaz, ha ő egy mennyei főpap közben jár az atyánál, a kettő nem lehet ugyanaz, hiszen akkor nem kéne közvetítő. És ő engesztelő áldozat a mi vétkeinkért, tehát azzal, hogy meghalt a bűneinkért, itt ugye Izraelről beszél, hiszen ő maga a fiacskáihoz beszél, azaz a testvéreihez, és ő maga engesztelő áldozat volt a mi vétkeinkért. Nem főpappá vált, hiszen feláldozta magát a népért, de nem csak a mieinkért, hanem az egész világért is. Úgyhogy, ahogyan mondtam, mindenki eljuthat a királyságba, mindenki üdvösséget nyerhet, aki a törvények szerint él, ez a lényege, ez az üzenete a könyvnek. Tehát ő engesztelő áldozat, és ő szószóló az atyánál. A mi vétkeinket Izraelért, ugye, hiszen János Jehukanon izraelita volt, de nem csak a miénket, nem csak Izraelért és Júdáért, hanem az egész világért is. Így jut el a világosság az egész földre. Izrael népén keresztül eljött hozzájuk, megmutatta, hogy kell élni, ők elkezdenek úgy élni, a többi népek látják, hogy hogy kell élni, és megértik, és ő rájuk elterjed, mint úgymond idézőjelben egy vírus. De megvan az egésznek a protokollja, az atya, a fiú, Izrael és a többi népek. Lukács második fejezet a következő. És nem az egyház, főleg nem a katolikus egyház. Persze nincs, nem rossz értelemben mondom, vagy hogy mondjam, nem arról van szó, hogy ezek rossz emberek, egyszerűen csak hogy mondjam, félre vannak vezetve, mint ahogy a világ túlnyomó többsége. Lukács második fejezet. A következő. Lukács második fejezet. Üdvözlet mindenkinek, aki közben becsatlakozott, csak nem nagyon figyelem a komment részt. Lukács második, 25. És ímé van a Jeruzsálemben egy ember, akinek neve Simeon volt, és ez az ember igaz és istenfélő vala, aki várta az Izrael vigasztalását, és a Szentlélek vala ő rajta, Ruach HaKodesh. Ismét csak egy izraelitáról van szó, Simeonról, aki igaz ember, istenfélő, azaz a törvények szerint ért, aki tudta, hogy el fog jönni a megváltó, ez az, amit várt, aki várta Izrael vigasztalását. Ezért gondoltam, hogy nézzük meg ezt a verset is. Azt akartam megmutatni, hogy ezek az emberek mindvégig tudták, hogy el fog jönni a megváltó. Ezért jöttek hozzájuk, ezek az emberek fel voltak készülve, ezek ezt várták. Persze nem mindenki, de egy része, mint ahogy Simeon is. 26. És kijelentetett néki a Ruach HaKodesh, a Szentlélek által, hogy addig halált nem lát, míg meg nem látja, hogy a Huának mesiákját felkentjét. Tehát a Szentlélek meglátogatta őt, hiszen ő ezt akarta, hogy tudja, hogy eljön a vigasztaló idézőjebe téve Jeruzsálemhez, azaz az Izrael népéhez. 27. És ő a lélek a ruák indításából a templomba méne, és mikor a gyermek Jahusát bevivék szülői, hogy ő érette a törvény szokása szerint cselekedjenek, akkor ő karjába vevé őt, és áldá Elohimet, és mondta, mostan bocsátod el Adonáj a te szolgádat, a te beszédet szerint békességben, azaz ugye magára gondol, mert látták az én szemeim a te üdvösségedet, melyek készítettél minden népnek szeme láttára. 32. Világosságul a pogányok megvilágosítására és a te népednek, Izraelnek dicsőségére. Pontosan ez az oka annak, hogy hozzájuk jött el, hiszen ők várták, tudták, hogy világosságul adja a pogányoknak, a pogányok természetesen egyrészt a népek, másrészt az izraeliták, akik ekkor már pogány életmódot folytattak. Ezért írja azt, hogy világosságul a pogányok
megvilágosítására, illetve a te népednek, Izraelnek dicsőségére. Azaz az egész Izrael dicsőségére. Izrael, Júda, az északi, a déli királyság, illetve az egész világ, azok, akik úgy szeretnének élni. Erről beszél a világosságul a pogányok megvilágosítására. 33. József pedig és az ő anyja csodálkozának azokon, amiket ő felőle mondotta. Ugyanis ők valószínűleg nem voltak tisztában mindene, hogy mi a jelentősége ennek a gyereknek. Bár ez nem derül ki, de ha csodálkozának, valószínűleg így volt, azonban Simeon a Szentlélek által pontosan tudta, hogy mi az, ami történik. Akkor hogy lehet az, hogy azt mondják, hogy a Szentlélek az a Pentekoszt idején érkezett meg az egyházhoz, mikor már itt a Szentlélek bőven terjesztette az információt. Apostolok 9 a következő. Apostolok 9. 14-es vers. És itt hatalma van a főpapoktól, hogy mindazokat megkötözze, kik a te nevedet segítségül hívják. Mondta pedig néki Jahua, eredj el, mert ő nékem választott, Jahusa, bocsánat, eredj el, mert ő nékem választott edényem, hogy hordozza az én nevemet a pogányok és királyok és Izrael fiai előtt. Ez ugye Saulról beszél. Tehát a lényeg az, hogy már ekkor is az egész világ be volt vonva ebbe az egész folyamatba. Pogányok természetesen részben izraeliták, akik pogány életmódot folytattak, másrészt az összes nép, aki alapból pogány volt, és a királyok, és Izrael fiai előtt. Ő az, aki tovább viszi ezt az üzenetet az egész világra. Azonban, ha megnézzük, hogy hova ment Saul, Korintus, Galáta és a többi, ott mind-mind izraeliták éltek szétszórva, ez egy másik tanulmány. Azonban a pogányok, királyok és Izrael fiai előtt terjeszti Saul ezt az üzenetet. Ézsaiás 49, Jesiahu 49. Ézsaiás 49-es fejezet 1-től 10-ig. Ézsaiás 49. Következő, és ez így szól. Jesiahu 49. Hallgassatok rám, ti szigetek, figyeljetek távol való népek, ugye pogányok, anyám méhétől hívott el Jahua, anyámnak szíve alatt már emlékezett nevemről. Jahusa Hamásiák. Hasonlóvá tevés számat az éles karthoz, ugye maga a szó, keze árnyékában rejtett el engem, fényes nyillá tett engemet, tegezébe zárt engem. Maga a szó, Jahua szava, ez az éles kard, a nyíl. És mondta nékem, szolgám vagy te, Izrael, akiben én megdicsőlök. És én mondám, hiába fáradoztam, semmire, és haszontalan, költöttem el erőmet. De Jahuánál van ítéletem, és jutalmam hatalmasságomnál. 5. És most így szól Jahua, ki engem anyám méhétől szolgájává alkotott, hogy Jákobot ő hozzá megtérítsem, és hogy Izrael hozzá gyűjtessék. Hiszen tisztelt vagyok Jahua szemeiben, és erőségem az én hatalmasságom. Jahusa Hamásiák az, aki eljön, és visszatéríti Jákobot, és ugye Izraelt, illetve Júda házát egyesíti majd. Ez az, amiről Ézsaiás ír. Nézzük azonban, mi másról ír Jákobot, ugye, és megtéríti Izraelt, erről beszél. 6. Így szó. Kevés az, hogy nékem szolgám légy a Jákob nemzetségeinek megépítésére, és Izrael megszabadultjainak visszahozására. Jákob nemzetsége, a 12 törzs, Izrael, Izrael megszabadultjai, Izrael, akiket ugye, akik pogányként éltek. Azonban miért kevés ez? Azért, mert így folytatja, sőt, a népeknek is világosságul adtalak, hogy üdvöm a föld végéig terjedjen. Visszajön azért, hogy nem csak, hogy egyesítse a két királyságot, nem csak, hogy Izrael felébreszte és térítse az útra, hanem, hogy az összes népnek világosságul szolgáljon, és az üdvössége, azaz az ő dicsősége elterjedjen az egész földön,
minden népek között ez volt, Jehúsák a másiák, aki ugye elvetette a magot, ő volt a magvető, hiszen ő volt Jehúa szava, ez az, aminek az aratás hamarosan bekövetkezik. Tehát már ekkor tudta mindenki, hogy Izrael lesz a királyság, egyesülni fog a két királyság, visszatérjétük, és az üdvösség az egész föld végéig terjed, minden népek benne fognak megáldatni, ahogyan ezt megbeszéltük Ábrahámmal, minden népek a te magodban fognak megáldatni, ez Jehúsák HaMásiák, ez az, amit itt látunk. Hetes vers. Így szól Jehúa, Izrael megváltója, szentje, a megvetett lelkű, az a nép undorához, a zsarnokok szolgájához. Látjátok, királyok, és majd fölkelnek fejedelmek, és leborulnak Jehúáért, aki hű Izrael szentjéért, aki téged elválasztott. Még mindig Izraelről beszél elsősorban, hiszen ez volt a protokoll, tetszik vagy sem. 8. Így szól Jehúa, jó kedvem idején én meghallgattalak, és a szabadulás napján segítettelek. Megtartalak, és nép szövetségévé teszlek, hogy megépítsd a földet, és kihozd az elpusztult örökségeket. Ez ugye Izraelről beszél. Izrael az, akivel végre fogja hajtani ezt a folyamatot. Izrael az, aki a szent nép, a kiválasztott nép, és a papság, aki elterjeszti ezt az egészet a földön. Így szólván a foglyoknak, jöjjetek ki, és azoknak, akik sötétben ülnek, lépjetek elő, az utakon legelnek, minden halmokon legelőjük lesz. Nem éheznek, nem szomjúhoznak, nem bántja őket déli báb és nap, mert aki rajtok könyörült, vezeti őket, és őket vizek forrásaihoz viszi. Vizek forrásai természetesen. Ez az egész Jehúsák HaMásiák idézőjében Jézus Krisztusról szól, az ő eljöveteléről. Arról, hogy általa felébreszti az ő népét. A foglyok, akik sötétben ülnek, akik éheznek, akik szomjúhoznak, akik szolgák a világon mindenhol, ezek ő hozzá beszél. A népek undora, ez az izraeliták, akiket tulajdonképpen senki nem, illetve a legtöbb ember nem ismer manapság. A megvetett lelkű, a nép undora, a zsarnokok szolgája. Ez a hetes vers. A kilences. A foglyok, akik a sötétben ülnek. A tízes versben, akik éheznek, szomjúhoznak, ezek mind-mind Izrael népére utal. Eljön értük, hogy felébressze őket, hogy elterjeszhessék az ő üdvösségét a föld végéig, amiről a hatos versben ír a népek világosságaként. Jehúsák HaMásiák az első ezek közül, és onnantól kezdve mindazok, akiket felébresztett akkor, mikor itt volt, akik ugye a Júda törzséből származtak, Izrael népe, akik pedig elterjesztették ezt az egész világon a föld négy sarkáig, hiszen a föld lapos. Zsoltárok teheli második fejezet így szól. Zsoltárok tehelim második fejezet. Zsoltárok második fejezet. Második, első vers. Miért dühösködnek a pogányok és gondolnak hiába valóságot a népek? A föld királyi felkerekednek, és a fejedelmek együtt tanácskoznak Jahua ellen, és az ő felkentje, Mesiákja ellen. Szaggassuk le az ő bilincseiket, dobjuk el le magunkról köteleiket. Az egekben lakozó neveti, Jahua neveti, megcsúfolja őket. Majd szól nékik haragjában, és megrettenti őket gerjedelmében. Itt hatos verstől jön a lényeg. Én kentem ám fel az én királyomat a Sionon, az én szent hegyemen, Jehúsák HaMásiák. Törvényül hirdetem, Jehúa mondá nékem, én fiam vagy te, én ma nemzettelek téged. Jehúsák HaMásiák. Ugye, mindenki lázad ellene, erről beszél, hogy a pogányok, a népek fellázadtak ellene, maga a törvény ellen, a népét szétszórták, hogy ne tudja elterjeszteni, és az ő uralmuk megmaradjon, azonban elmondja, hogy az ő királyát Sionon választotta, törvényül hirdeti, hiszen ő volt maga a megtestesült törvény, az én fiam, az ugye természetesen Jehúsák HaMásiák, 8-as, kérje tőlem, és odaadom néked a pogányokat örökségül, és birtokodul a föld határait. Jehúsák HaMásiák az, aki uralkodni fog az egész föld. Hiszen betartotta a parancsolatokat tökéletesen, ért büntelenül, ezért fogja birtokolni föld határait.
9-es, összetöröd őket, vasvesszővel széjjelzőzöd őket, mint a cserépedényt. Azért királyok, legyetek eszesek, és okuljatok földnek bírái, szolgáljátok Jahuát félelemmel, és örüljetek reszketéssel. Csókoljátok a fiút, hogy meg ne haragudjék, és el ne vesszetek az úton, mert hamar felgerjed az ő haragja, boldogok mindazok, akik ő benne bíznak. Királyok, mindenkire vonatkozik ez. Aki szolgálja, aki félelemmel szolgálja, aki engedelmességgel szolgálja, teljesen mindegy, hogy népek, pogány, izraelita, akármi, mind részese lehet a királyságnak. Természetesen van a királyságban egy hierarchia is, egy protokoll is, egy rendszer, azonban szerintem, aki oda kerül, az nem fogja ezt bánni. Aki nem, az meg igen. Nézzük meg ezt a vasvesszőt, Jelenések könyve, Hígalú második fejezetben. Ugye összetöröd őket vasvesszővel, széjjelzőzöd, mint egy cserépedényt. Azt, aki nem hallgat rá. Jelenések könyve második fejezet. Jelenések könyve második fejezet. 26-os vers. Így szól. És aki győz, és aki mindvégig megőrzi az én cselekedeteimet, annak hatalmat adok a pogányokon. És uralkodik rajtuk vasvesszővel, mint a fazekas erényei széttöretnek, amik éppen én is vettem az én atyámtól, és adom annak a hajnalcsillagot. Akinek van füle, hallja, mit mond a lélek a gyülekezeteknek. Aki győz, mindvégig megőrzi az én cselekedeteimet, annak hatalmat adok a pogányokon. Pogányok azok, akik nem tartják be ezeket a cselekedeteket. A cselekedet természetesen, ahogy ez ugye Jahusha Hamásiák beszél, aki úgy élt a törvények szerint, aki továbbra is úgy él, ahogyan ő élt, az az, akinek hatalmat ad majd a pogányokon, és az uralkodik rajtuk vasvesszővel. Most az, hogy ki milyen funkciót tölt be, az egy másik kérdés. A lényeg az, hogy érdemes arra dolgozni, hogy az ember bekerüljön a királyságba. Azt pedig úgy lehet, ha megőrzi az ő cselekedeteit. Azonban ez a vasvessző, ez Jahusha HaMashiach, maga a törvény, az, aki uralkodik a pogányokon és mindenkin. Jelenések 12 ugyanerről ír. Jelenések 12, harmadik vers. Láttatik más jel is az égben, és ímé egy nagy veres sárkány, ez ugye Satán az ellenség, akinek 7 feje vala és 10 szarva, és az ő fejében 7 korona, és a farka után vonszá az ég csillagainak harmad részét, és földre veti azokat, és áll a sárkány a szülő asszony elé, hogy mikor szül a fiát megegye. Miért? És szüle fiú magzatot, aki vasvesszővel legeltet minden nemzetet, és ragadtaték annak fia Elohimhez, és az ő király székéhez. Jahusha HaMashiach az, aki legelteti minden népeket vasvesszővel. Eljön az idő a királyságban, ahogyan írta Jelenések könyve második fejezet, ahogyan írta Ézsaiás, illetve Zsoltárok második fejezet a vasvesszőről, ahogyan elmondta azt az összes többi, el fog jönni az időszak, amikor Jahua törvénye fog uralkodni az egész világon. Ez a királyság, ez az, amiről Jelenések könyve 12 beszél. A fiú magzat Jahusha HaMashiach, ő a király, ő aki legelteti a népeket, aki uralkodik a királyságban, vasvesszővel minden nemzetet legeltet. Ézsaiás 56. Nézzük meg azt, hogy akkor végképp eloszlassunk minden kételyt afelől, hogy ki az, aki bekerülhet a királyságba. És mit kell ehhez tennie? Ézsaiás 56, Jesiahu 56. Én azt javaslom, hogy ezt mindenki tartsa ezt a fejezetet észben, mert ez az egyik legfontosabb. Ézsaiás, Jesiahu 56, így kezdődik. Így szól Jahua. Őrizzétek meg a jogosságot, és cselekedjetek igazságot, mert közel van a szabadításom, hogy eljöjjön, és igazságom, hogy megjelenjék. Ez az egész az ő törvényeiről szól. Az ő a jogosság,
őrizzétek a jogosságot, a jogosság a Tora, az ő instrukciói, az ő szava, aki azt szerint él, az cselekszik jogosan, cselekedjétek az igazságot, az igazság az ő szava, az ő törvényei, közel van a szabadítása, hogy eljöjjön, és igazságom, hogy megjelenik. Az ő igazsága jelenik meg, Jehussá ha másják, a megtestesült szó, ez az, aki megjelenik, ő a szabadító. Erről beszél Izrael népének, hiszen a proféták Izrael népéhez érkeztek. Úgyhogy egy apró versben rengeteg információt meg lehet találni, amennyiben az ember igazán odafigyel. Ez is Jehussá ha másiákról szól. Érdemes így olvasni az egész könyvet, és meglátni azt, hogy hány helyen említi ezt, és azok, akiknek megadott a Ruach HaKodesh által a történelem során az izraelita népből, akikhez jöttek a proféták, azok értették, hogy el fog jönni az időszak, amikor lesz egy királyság, amikor Izrael fog uralkodni, Jehusa, és lesz egy királyuk, nem tudták, hogy hogy lesz pontosan annak a folyamata, azonban tudták, hogy lesz egy királyuk, és Izrael lesz a kiválasztott nép, a szent papság, ők lesznek, akik segítségével irányítani fogja ezt a birodalmat, Jehusa HaMásiach. Második, boldog ember, aki ezt cselekszi, és az ember fia, aki ragaszkodik ehhez. Mi ez az ő törvényei? Aki megőrzi a szombatot, hogy meg ne fertőztesse azt. Még mindig a szombatról van szó. Aki megőrzi a szombatot, hogy meg ne fertőztesse azt. És megőrzi kezét, hogy semmi gonosz ne tegyen. Mi a gonosz? Bármi, ami a törvények ellenére van. Úgyhogy a törvények sehova sem mennek. Hiszen azt mondja, hogy mert közel van a szabadításom, tehát egy jövőbeni proféciáról beszél, aki megőrzi a szombatot, hogy nem feltesz, és aki semmi gonosz nem tesz, az, aki boldog. Úgyhogy a törvények mindig is fontos szerepet fognak játszani. Hármas, és ne mondja ezt az idegen mindenki, aki nem Izrael. Ne mondja azt az idegen, aki Jahuához adta magát, hogyan adja magát oda, aki megőrzi a szombatot, hogy ne fertőztesse meg, és semmi gonosz nem tesz. Bizony, elszakaszt engem Jahua az ő népétől. Ne mondja a herélt sem, ímé én megszáradt fa vagyok. Ugye a herélt, aki fizikálisan herélt, vagy akinek nincsen családja. Ímé megszáradt fa vagyok. Mert így szól Jahua a herélteknek. Akik megőrzik a szombatimat, és szeretik azt, amiben gyönyörködöm, és ragaszkodnak az én szövetségem, ez az ő szövetsége, az az ő parancsolatai, a szombat ezek közül az egyik legfontosabb, hiszen ez a jel közte és az ő népe közt, akinek ez még nem világos, a szombatról legalább 6 videó áll rendelkezésre, érdemes átnézni. Mert így szól Jahua, kik megőrzik a szombat, amiben szeretik azt, miben gyönyörködöm, és ragaszkodnak az én szövetségem, ez az ő szövetsége. Ezt megtárgyaltuk a számtalanszor, de azt hiszem a szövetség, Jahua könyveiben is benne van ez. Adok nékik házamban és falaimon belül helyet, és oly nevet, mely jobb, mint a fiakban és lányokban élő név. Örök nevet adok nekik, amely soha el nem vész. Mikor, ha megőrzik a szombatot és az ő szövetségét. És az idegeneket, az idegen mindenki, aki nem Izrael, akik Jahuához adják magukat, hogy néki szolgáljanak, és hogy szeressék, hogyan szeretik, hogyan szolgálja. Ugye Lukács, bocsánat, Márk 12:29, azt hiszem, és 5 Mózes 6:4-6, szeresd Jahuát tiszta szívedből, lelkedből, és teljes erődből, kövesd a parancsolatokat. Így szolgál az ember neki, így szereti Jahuát. Tehát az idegenek, akik követik a parancsolatokat, magyarul, hogy ő neki szolgái legyenek, hogy lesz szolgája, úgy, hogy úgy él, aki. Ahogyan ő ezt meghatározta, de itt leírja a gyengébe kedvéért, mindenkit, aki megőrzi a szombatot, hogy meg ne fertőztesse azt, és a szövetségemhez ragaszkodókat kiragaszkodik hozzá, az, aki aszerint él, ahogyan ő azt meghatározta. És a szövetségemhez ragaszkodókat a szent hegyemre viszem föl, ezeket, és megvidámítom őket imádságom házában, egészen égő és véres áldozatai kedvesek lesznek oltáromon, mert házam imádság házának hivatik minden népek számára. Házam imádság házának hivatik minden népek számára. Így szól Jahua Elohim, aki összegyűjti Izrael elszélet fiait, még gyűjtök hozzá az ő egybegyűjtetteihez. Még
őhozzá, az ő egybegyűjtetjeihez gyűjtök. Hiszen háza minden népek számára imádságháza. Ézsaiás 56 talán a legfontosabb vers az összes között. Aki megőrzi a szövetséget, aki a törvények szerint él, az lesz az, aki eljut az ő imádságának házába, a királysághoz. Ha ez nem egyértelmű valakinek, hogy ez 56-os, Ézsaiás 56 nem Jahusa Hamásiák koráról beszél, akkor azonban problémák merülnek fel. Természetesen ez a királyságról beszél, nem pedig Jahusa Hamásiák koráról és az ő ügyködéséről, hanem az ő második eljöveteléről beszél. És akkor fognak azok az emberek, akik úgy éltek, eljutni oda. Az ő házába. Hiszen akkor lesz továbbra is égő és véres áldozat ezek szerint. Jelenleg mi vagyunk az áldozatok, ahogyan élünk az áldozat felé, azonban a királyságban visszatér az áldozat. Mikeás 4-es a következő. Mikeás 4-es fejezet. Mikeás 4-es fejezet. És ez így szól. Mikás 4-es fejezet. Első vers. És lészen az utolsó időben Jahua házának hegye, a hegyek fölé helyeztetik, és felül emelkedik az a halmokon, és népek özönlenek rá. Az utolsó időben Jahua házának hegye, a hegyek fölé helyeztetik, és felül emelkedik az a halmokon. Népek özönlenek hozzá. Második vers. Pogányok is sokan mennek, és mondják, a pogányok mindenki, aki nem Izrael, ez most ki fog derülni. Gyertek, menjünk fel Jahua hegyére, és a Jákob hatalmasságának háza, az Jákob, ugye Izrael, hogy megtanítson minket az ő utaira, és járjunk az ő ösvényein, mert Sionból jön ki a törvény, és Jahua beszéde Jeruzsálemből. Hiszen így érkezik el az ő világossága minden népekhez. Hogy el fog jönni az időszak, mikor az emberiség ráébred erre, ez pedig a királyság. Természetesen mi most erre készülünk, azonban a lényeg az, hogy a pogányok is sokan mennek, és mondják, gyertek, menjünk fel Jakoba hegyére. Tudják azt, hogy Jákob hatalmassága az egy igazi élő Elohim, aki az eget földet teremtette. Ő az, aki megtanít az útjaira, akinek az ösvényén járnunk kell, mert Sionból jön ki a törvény. Jahusa Hamásiák, az élő szó Sionból uralkodik. Három, és sok népek között ítéletet tészen is megfedd erős nemzeteket, nagy, messze földig a fegyvereiket kapákká kovácsolják, dárdáikat pedig sarlókká, nép népre fegyvert nem emel, és hadakozást többé nem tanulnak. Én szerintem ez nem úgy tűnik, hogy így van mostani világban, úgyhogy azok az emberek Izraelben vajon mit keresnek ott ma? Jahua az, aki visszavezeti oda az ő népét, a Jahusa Hamásiák második eljövetelekor. És ez erről beszél. Pogányok akkor fognak felébredni majd sokan, és megértik, hogy ő az igazi Elohim. Ézsaiás 14. Ézsaiás 14 a következő. 1-től 3-ig. Ézsaiás 14, 1-től 3-ig. Jesiahu 14, 1-től 3-ig. Így szól. Mert könyörül Jahua Jákobon, és ismét elválasztja Izraelt, és megnyugodtja őket földjükön, ami ugye a Eufrátesztől a Nílusig nagyjából a terület, Kánaán területe. És a jövevény hozzájuk adja magát, és a Jákob házához csatlakoznak. Ez az a királyság, amikor mindenki, mint ahogy most, felébrednek az emberek, és rájönnek arra, hogy mi a teendőjük, így csatlakozik az ember Jákob és Izrael házához. Ez az az időszak, amikor felkészül az egész világ a királyság eljövetelére. Megkönnyörült Jahua, elküldte Jahusa Hamásiákot, ő megmutatta az izraelitáknak, és Jahuda népének. Onnantól kezdve pedig mi elterjedt az egész világon a négy sarkáig, és a jövevény hozzájuk adja magát. Ugye
Ez pedig már ennek a kiteljesedése az, ami hamarosan bekövetkezik a közeljövőben. A második vers erről, és felveszik őket a népek, a pogányok, és elviszik őket lakhelyükre, és Izrael háza bírni fogja őket, Jahua földén szolgák és szolgálók gyanánt, és fogjaik lesznek foglyovívőik, és uralkodnak nyomorgatóikon. Ez érdemes tudni azt, hogy ki az igazi izraelita, majd később erre kitérünk, azonban a népek csatlakoznak hozzájuk, ők lesznek a papság, és ők fognak uralkodni természetesen Jahusha HaMashiach vezérletével. Izraelita, és utána a többi népek, így fog felépülni a királyság. Hármas vers, és majd ama napon, amelyen nyugalmat ad néked Jahua fáradtságodtól és nyomorúságodtól, és ama kemény szolgálattól, melyel szolgálat kellett. Ugye ez egy jövőbeni profécia szintén Ézsaiástól, ami még nem következett be. A lényeg az, hogy a jövevény hozzájuk adhatja magát, ugyanúgy, ahogy Ábrahámhoz csatlakoztak jövevények, ahogy Kéleb vagy Káleb csatlakozott, és ugyanúgy meg lesz a szerepük, természetesen a hierarchia az ugyanúgy meg fog maradni. Lukács 22-es fejezet a következő. Lukács 22-es fejezet. Lukács 22. 29-es így szól. Én azért adok néktek, miképpen az én atyám adott nékem országot, egyetek és igyatok az én asztalomon, az én országomban, és üljetek királyi székeken ítélve az Izraelnek 12 nemzetségét. És azt akarom csak bemutatni, hogy ugye a 12 apostolról beszél, ahogyan a 12 nemzetséget fogja ítélni, és az egész világot utána. Máté, Jahu 19 a következő. Máté 19. Máté, Jahu 19. 27-es fejezet. Vers, bocsánat. Máté 19, 27. Akkor felelvén Péter mondanék, ímé mi elhagytunk mindent, és követtünk téged. Mink lesz hát mi nékünk? Ugye ez a 12 apostol. Jehusa pedig mondta nékik, bizony mondom néktek, hogy ti, akik követtetek engem, az újjászületéskor, amikor az embernek fia beül majd az ő dicsőségének királyi székébe, ez az 1000 éves királyság, ti is beültök majd 12 királyi székbe, és ítéljétek az Izrael 12 nemzetségét. És aki elhagyta házait, fitestvérét, vagy nőtestvérét, vagy anyját, atyát, vagy feleségét, gyermekeit, szántóföldjeit, az én nevemért mindaz, 100 annyit vészen, és örökség szerint nyer örök életet. Izrael 12 nemzetségét ítéli a 12 apostol, és utána az egész világot. Jahusha HaMashiach vezérletével. Jelenések könyve 19 a következő. Jelenések könyve 19. Remélhetőleg egyértelmű az, hogy az atyától a fiún keresztül az Izrael népén át eljut az üzenet az egész világhoz, és mindenki eldöntheti azt, hogy hajlandó-e járni, és a szövetség részese akar-e lenni, vagy sem. Jelenések 19.6-os vers így szól, és hallám, mint egy nagy sokaság szavát, és mint egy sok vizek zúgását, és mint egy erős mennydörgések szavát, mondván, halleluja. Dicsértessék Jahua, mert uralkodik Jahua, a mi hatalmasságunk a mindenható. Örüljünk és örvendezzünk, és adjunk dicsőséget néki, mert eljött a bárány menyegzője. A bárány menyegzője az, amire mindenki, aki ismeri az írást, már most vár. A második eljövete, amikor újra megköti a szövetséget Izrael népével, ez az a szövetség, amiről az elején szó volt, az új menyegző, az új szövetség, amikor a törvényeit nem a kőtáblára írja, hanem a szívünkbe, a lelkünkbe írja. És mindenki, aki csatlakozni akar, az elegy nép, ahogyan Egyiptomból, ugyanúgy most is csatlakozhat a szövetséghez. Ez az a mennyegző, ami
bekövetkezik ugye a nagy megpróbáltatások után, amit nincs is annyira messze. És az ő felesége elkészítette magát, ez ugye az izraeliták, akik most a parancsolatok szerint élnek, és mindenki, aki úgy él, és adatott annak, hogy felöltözzék tiszta és ragyogó fehér gyolcsba, mert a fehér gyolcs a szenteknek igazságos cselekedetei. Tehát a fehér ruha átvitt értelemben az ember cselekedeteit jelenti. A szentek azok, akik úgy élnek, ahogyan a törvények azt meghatározzák. És mondanékem, írd meg, boldogok azok, akik a bárány menyegzőjének vacsorájára hivatalosak. És mondanékem, ezek Elohimnek igaz beszédei. Leborulék annak lábai előtt, hogy imádjam őt. De mondanékem, meglásd, ne tedd, szolgatásod vagyok néked, és a te atyád fiainak, akiknél a Jehusa bizonságtétele van, a te atyád fiainak, ami azt jelenti, mivel Jehukaron izraelita volt, a te atyád fiainak, azaz az izraelitákról beszél. Elohimet imád, mert Jehusa bizonságtétele a prófétaság lelke. Aki imádja Elohimet, aki azt mondja, hogy ő szereti a teremtőt, annak úgy kell élnie, ahogyan Jehusa Hamásiák élt, ez az ő bizonyságtétele, hisz ez a prófétaság lelke. Így tudja az ember elterjeszteni ezt az utat, ha úgy él, és a többi ember látja azt. Erről szól a prófétaság. Úgy él az ember, ahogyan Jehusa Hamásiák azt bemutatta számukra. Erről szólt az összes profécia, ez az ember feladata. Így tudja az ember kifejezni azt, hogy ő valójában mennyire szereti a teremtőt. 11. És látám, hogy az ég megnyílt, és ímé vala egy fehér ló, és aki azon ül vala, hivatik vala hívnek, és igaznak Jehusa Hamásiák, és igazságosan ítél, és hadakozik. Természetesen, hiszen ez az a pillanat, amikor rendet tesz a világon. És az ő szemei olyanok, mint a tűzláng, és az ő fején sok korona van, az ő neve fel vala írva, amit senki nem tud, csak ő maga. Vérrel hintett ruhában van öltöztetve, és a neve Elohim igéjének neveztetik. Elohim igéje az, ami uralni fogja az egész világot, az ő kiválasztott népe, Izrael segítségével, és elterjeszti az egész föld határáig az ő dicsőségét, az ő parancsolatait, törvényét, Elohim igét, és mennyei seregek követik vala őt fehér lovakon, fehér és tiszta gyolcsba öltözve. És az ő szájából éles kardjő valaki, hogy azzal verje a pogányokat, és ő fogja azokat legeltetni vas vesszővel. Hogy ő nyomja a mindenható Elohim haragja nevének borsajtóját. Jehusa Hamásiák az, aki elhozza ezt az egész világ számára. És vasvesszővel fog uralkodni azon. És az ő ruháján és toporán oda vala írva az ő neve, királyok királya, urak ura. A következő pedig jelenések könyve 20-as, azután megnézzük a 21-es, 22-es, és elérkeztünk a végére. Jelenések 20, 11-es vers, erről már volt szó korábban, jelenések 20, 11, és látik egy nagy fehér királyi széket, és a rajta ülőt, akinek tekintete elől eltűnik a föld, és az ég is helyük nem találtaték. És látám a halottakat, nagyokat és kicsinyeket állani Elohim előtt, könyvek nyitatának meg, majd egy más könyv nyitaték meg, amely az életnek könyve, és megítéltetének a halottak azokból, amik a könyvekbe voltak írva, az ő cselekedeteik szerint. Ez ugye már a nagy ítélet. Az 1000 év után. És a tenger kiadál halottakat, akik ő benne voltak, a halál és a pokol is kiadál halottakat, akik ő nála voltak, és megítéltetének mindjárt az ő cselekedeteik szerint. Pokol pedig és a halál vettetének a tűznek tavába, ez a második halál, a tűznek tava. És ha valaki nem találtatott beírva az életkönyvében, a tűznek tavába vetették. 21. Nézzük meg, hogy milyen lesz az atya királysága. Egy pillanat türelmet csak.
Jelenések 21. 21-es vers. Ezután látték új eget és új földet, mert az első ég és az első föld elmúlt vala, és a tenger többé nem vala. Ugyanis az atya királyságában nem lesz tenger. És én, Jehukanon János, látám a szent várost, az új Jeruzsálemet, amely Elohimtől szálla alá a mennyből, elkészítve, mint a férje számára felékesített mennyasszony, akkor ezek szerint nem megyünk a mennybe, hanem az jön le ide hozzánk. Mint egy mennyasszony a férje számára. És hallék nagy szózatot, amely ezt mondja vala az égből. Ímé Elohim sátora az emberekkel van, és velük lakozik, és azok az ő népei lesznek, és maga Elohim lesz velük az ő hatalmasságuk. Ugye az emberekről szól, azt mondja, hogy Elohim sátora az emberekkel van, és velük lakozik, és azok az ő népei lesznek, nem egy nép, mint Izrael, hanem népei lesznek, és Elohim velük lesz az ő hatalmasságuk. Tehát mindazok, akik eljutnak idáig, azok részei lehetnek az örök életnek, aminek mi a feltétele? Jahusa bizonságtétele és a törvények, a Tora betartása. 4. És Elohim eltöröl minden könnyet az ő szemeikről, és a halál sem lesz többé, nem lesz gyász, sem kiáltás, sem fájdalom nem lesz többé, mert az elsők elmúltak. És mond az, aki a király széken ül vala, ímé mindent újját teszek, és mondanékem, írd meg, mert te beszédek hívek és igazak. És mondanékem, meg lett, én vagyok az alfa és az omega, kezdet és a vég, én a szomjazónak adok az élet vizének forrásából. Nem véletlen az, hogy a Husa Hamásiák az Elohim szava az, amit az élet forrásának tekint, amit a víznek tekint, az életet adó víznek, hiszen aki ezt megérti, aki úgy él, az jut el az örök életig. Ezért mondja azt, hogy az élet vizének forrásából ad ingyen. Aki eljutott idáig, az már ingyen ihat, amennyit csak szeretne. Alfa és az Omega, hiszen az mindenható szava az, ami teremtett mindent, aki a kezdetektől fogva ott volt. Aki győz, örökségül nyer mindent, és annak hatalmassága leszek, és az fiam lesz én nékem. A gyáváknak pedig és a hitetleneknek, az utálatosoknak, a gyilkosoknak, a paráznáknak, a bűbájosoknak, a báványimádóknak, minden hazugoknak, azoknak része a tűzzel és kénkővel égő tóban lesz, ami a második halál. Erről már volt szó, hogy mit kell tenni ahhoz, hogy az ember ezt elkerülhesse. 9-es, és jöve hozzám egy a 7 angyal közül, akinél a 7 utolsó csapással tett 7 pohár vala. És szól a nékem mondván, ér, megmutatom néked a mennyasszonyt, bárány feleségét. És elvíve engem lélekben egy nagy és magas hegyre, és megmutatá nékem azt a nagy várost, a Szent Jeruzsálemet, mely Elohimtól szállott alá a mennyből. Benne van Elohim dicsősége, és annak világossága hasonló vala a legdrágább kőhöz, úgy, mint kristálytiszta jáspis kőhöz, ugye, amiből mellesleg ugye a menny boltozott van, ezt amikor az leszáll az a hegyen, és megjelenik Mózesnek, akkor arról beszél, hogy a lába alatt jáspishoz hasonló kő vala, mint a mennyból. Úgyhogy ehhez hasonlítja ezt. És nagy és magas kőfala vala, 12 kapuja, és a kapukon 12 angyal, és felírott nevek, melyek az Izrael fiai 12 törzsének nevei. Még itt is Izraelről beszél, akkor hogyan lehet az, hogy azt tanítják, hogy már a nép nem fontos? 13 napkeletről 3, északról 3, délről 3, napnyugatról 3 kapu. És a város kőfalának 12 alapja van, azokon a bárány 12 apostolának nevei. Aki pedig én velem beszéle, annál vala egy aranyvessző, hogy megméri a várost, és annak kapuit és kőfalát. És a város négyszögben fekszik, és hossza annyi, mint szélessége. Megméri a várost a vesszővel 12-szer, 12.000 futamatnyira, annak hosszúsága és szélessége és magassága egyenlő. És megméri a kőfalát 144, singre 144, az 12x12, ember mértékével, azaz angyaléval.
és kőfalának rakása jáspisból van, a város pedig tiszta arany, tiszta üveghez hasonló. És a város kőfalának alapjai ékesítve valának mindenféle drága kövekkel. Az első alap jáspis, majd zafír, kalcédon, smaragd, sárdonix, sárdius, krizolitus, perilus, topáz, kisopráz, játszin. A 12. pedig ametiszt. 12 kapu, pedig 12 gyöngy. Minden egyes kapu egy-egy gyöngyből vala, és a város utcája tiszta arany, olyan, mint az átlátszó üveg. Érdemes, amennyiben valaki elképzeli, hogy hogyan is nézhet ki ez a város, eléggé lélegzetelállító lehet. És a templomot nem láttam, és templomot nem láttam abban, azért, mert Jahua, a mindenható Elohim, annak temploma és a bárány. És a városnak nincs szüksége napra, sem holdra, hogy világítsanak benne, mert Elohim dicsősége megvilágosította azt, és annak szövét neke a bárány, ami a Jahua szava, ami világít. És a pogányok, akik megtartatnak, annak világosságában járnak, és a föld királyai az ő dicsőségüket és tisztességüket abba viszik. És annak kapui be nem záratnak nappal, éjszaka ugyanis ott nem lesz, és a pogányok dicsőségét és tisztességét abba viszik. És nem megy abba be semmi tisztátalan. Tisztátalan mi az, aki olyat eszik, ami olyan dologhoz ér, illetve a körülmetéletlenség sajnos tisztátalan. Sem aki utálatosságot, hazugságot cselekszik, hanem csak aki beírattak az életkönyvébe, amely a bárányi, hiszen a bárány maga, Jahusha Hamásiák, mindenható szava, megtestesült törvény. Így fog kinézni a második királyság, ami a Hua királysága, ahol mindenki, aki úgy él most, részt vehet majd. És örökké élhet, és ugye az életvizéből korlátlanul, az életvizének forrásából ingyen és korlátlanul kaphat. Utolsó és befejező fejezet, jelenések 22, 1-től 3-ig. Jelenések 22, és megmutatá nékem az életvizének tiszta folyóját, az életvize ugye Jahuva szava, mely ragyogó valamint a kristály, az Elohimnek és báránynak király székéből jövén ki. Annyi mindent lehetne elmondani ezekről a dolgokról, de nézzük azt, az életvize, Jahuva szava, az ő király székéből jön ki, hiszen ő az, aki elmondja nekünk, hogyan kell élni, az instrukciókat, az, hogy hogyan éljünk, hogy eljussunk hozzá a végén, hogy örök életünk legyen. Ezért ennek a szimbó, ez minden, amit itt csinálunk, a jövőbeni dolgoknak az árnyéka, ez az, amiről Shao beszélt, ezért mondta, hogy ezek a jövőbeni dolgok árnyékai, ami követjük a parancsolatokat, onnantól kezdve ott megkapjuk ingyen, korlátlanul, tudni fogjuk, hogy mit akar. Úgy fogunk tudni élni az ember szívében és lelkében lesz ez benne. Ezért ragyog, mint a kristály, ezért aranyból van, ezért van ő ott, és nem kell nap, hiszen beragyogja az ő szava, az a tudás, az igazság. Második fejezet. Az ő utcájának közepén, és a folyóvízen innen, és túl életnek fája vala, mely 12 gyümölcsöt terem vala, minden hónapban meghozván gyümölcsét, ezek szerint 12 hónap van, sajnálat azoknak, akik a holnaptárat követik, ahol a 13. hónap beugrik néha. Tehát a folyóvizen innen és túl van az életnek fája, azaz visszatérünk az Édenbe, ahol az élet fája volt és a tudás fája. Mert 12 gyümölcsöt terem vala, minden hónapban meghoz a gyümölcs, és levelei a pogányok gyógyítására szolgálnak. És semmi elátkozott nem lesz többé, és az Elohimnek és báránynak királyi széke benne lesz, és az ő szolgái szolgálának neki. Kik az ő szolgái, akik úgy élnek? És az Elohim és a bárány királyi széke benne lesz. 13, és innentől 16-ig is vége van. 13-as vers. Én vagyok az alfa és az omega, a kezdet és a vég, az első és az utolsó. Jahuva szava. Boldogok, akik megtartják az ő parancsolatait, hogy joguk legyen az életnek fájához, hogy bemehessenek a kapukon a városba. Hogy lehet ennél egyértelműbben kifejezni azt, hogy miről van szó?
Boldog, aki megtartja az ő parancsolatait, és joga lesz az életek fájához, és bemehet a kapun ebbe a városba, amit itt leír. De kim maradnak az ebek, bűbások, paráznák, gyilkosok, bálványimádok, mindenki, aki szereti és szólja a hazugságot. Én, Jahusa küldöttem az én angyalomat, hogy ezekről bizonyságot tegyen néktek a gyülekezetekben. Én vagyok Dávidnak a gyökere, és ága a ma fényes és hajnali csillag. Amiről az egész könyv szól. Remélem, hogy érthető volt mindenki számára ez az út, és ami a királyságba vezet, mind a kettő királyságba vezet, amin nekünk élnünk kell, így juthatunk el oda. Ez Jahua népe, ezek a feltételek, amelyek segítségével, illetve amelyekkel az ember részese lehet a szövetséghez, és ez maga a folyamat. Úgyhogy remélem hasznosnak találtátok, és megnézzük, hogy van-e kérdés. Egyébként pedig mindenkinek a legjobbakat, és halleluja! Még annyit hozzátennék, hogy a Google Plus-on is megtalálhatjátok az Infobubble csatornát, mind a kettőt, ahol extra tartalmakat helyezek el, és akit érdekel, átböngészhetitek ezeket is. Kövessétek mind a kettőt! Amennyiben tetszett a videó, kérlek kattintsatok a like gombra, ha hasznosnak találtátok, osszátok meg ismerőseitekkel, és bármiféle hozzászólásatok, megjegyzésetek, javaslatotok van, azt ide írhatjátok, valamint az elérhetőségeket megtaláljátok a leírás részben, ahol kapcsolatba léphettek velem, és még sok extra információt is találtok itt. Mindenkinek a legjobbakat, halleluja!